Tisztelt érdeklődő! Az Elsato Kft. 1995 óta gyárt járőrellenőrző készülékeket, aminek most a legújabb verzióját mutatom be önnek. A rendszer gyakorlatilag néhány fő részből áll. Egyik a legfontosabb összetevője ez a készülék, amivel az őr bejárja az útvonalat, és a egyes pontok, vagy a helyszíneken felszerelt ellenőrző pontoknál csekkol. A csekkolás annyiból áll, hogy egyszerűen meg kell közelíteni az ellenőrző pontot, ilyenkor a készülék egy fény- és hangjelzést ad. A fényjelzés színe a beépített akkumulátor állapotának a visszajelzésére is szolgál, tehát amíg zöld jelzést kap, addig az akkumulátor teljesen feltöltött. Amikor sárgát, akkor már kezd kimerülni, a pirosnál pedig már nem sokára teljesen le fog merülni. Az ellenőrző pontok RFID technológiájúak, nem szükséges hozzájuk se tápforrás, se karbantartásra nincs szükség, és mindenféle időjárási viszonyok között alkalmazhatóak. A készülék masszív alumínium dobozban van, elég strapabíró kivitelű. A kiolvasásra, illetve az akkumulátor töltésére ugyanaz az USB csatlakozó szolgál. Az akkumulátor egyébként elég hosszú üzemidőt tesz lehetővé, hozzávetőlegesen 1-2 hét is lehet, attól függ persze, hogy mennyi pontot kell meglátogatni vele. Az akkumulátor feltöltését egyrészt egy hálózati adapterrel lehet végrehajtani, ugyanazon az USB csatlakozón keresztül, amire a kiolvasás is szolgál, illetve a kiolvasó kábellel keresztül a kiolvasás folyamán is töltődik a készülék. A kiolvasáshoz egy számítógépes programra van szükség, ami háromféle verzióban érhető el. Egyrészt van egy demo változat, hogy mielőtt a vásárlásról döntene, kipróbálhassa. Másrészt van egy úgynevezett light változat, ami gyakorlatilag a legtöbb esetben elegendő, főleg kis rendszereknél. És van egy full változat is, amiben automatikus kiértékelés és útvonaltervek létrehozására is van lehetőség. A light és a full változat között upgrade áron van áttérési lehetőség. A kiolvasó programhoz egy mai szerintem szokásos számítógép elegendő, amire fel kell telepíteni ezt a programot, és egy USB csatlakozón keresztül csatlakoztatni kell a készüléket a kiolvasó számítógéphez. Ilyenkor látszik, hogy a töltésjelző lámpa ki is gyulladt, ami piros fénnyel világít, amíg tölt, és zölddel, amikor a töltés befejeződött. A kiértékelő program gyakorlatilag az adatok megjelenítésére szolgál. Ez a rendszer teljesen offline módon működik, tehát az adatokat csak akkor látjuk, amikor kiolvastuk a számítógépre. Nincsen online adatkapcsolat, ebből adódóan ennek költségei sincsenek, tehát se előfizetési díj, se adatkapcsolati díj nem terheli a rendszer használatát. A bővítés bármikor utólag is lehetséges, a rendszerben nincsen korlátozva se a készülékek száma, se az ellenőrzőpontok száma, bármikor utólag tetszőleges számú ilyen eszközzel bővíthető. Van még egy olyan kivitelő ellenőrző pontunk is, amit kulcskarikára lehet húzni, ezt személyazonosítónak hívjuk. Arra lehet használni, hogy a szolgálatot ellátó őrt azonosítani lehessen. Tehát amikor valamelyik őr szolgálatba lép, akkor az ő saját azonosítójával csekkol egyet, és akkor az esemény napon rögzíti, hogy mikor lépett szolgálatba ki. Ez egyébként ugyanúgy ellenőrzési pontként látszik a rendszerben, mint a felszerelhetőek, csak hát ezekből a személyeknek lehet adni egy ügyet. Ez egy olcsó megoldás. A rendszer kialakításánál arra van szükség, hogy annyi ilyen készüléket kell vásárolni, ahány egyidejűleg egymástól függetlenül mozgó őrt kívánnak ellenőrizni, hiszen ezt mindig vinnie kell magával, ezzel fog csekkolni. Ellenőrző pontokból pedig nyilván annyira van szükség, amennyivel az útvonal rövidítések lehetőségek nélkül egyértelműen kitűzhető. Ezek a személyi azonosítók pedig nyilván őrönként egyet-egyet lehet, minden őrnek lehet egyet-egyet adni, de ez végül is egy opcionális választható összetevő, aki nem kívánja, az nem használja. Hálózati töltőt szokásosan minden készülékhez vásárolnak egyet,
De miután a készülékeket nem kell minden nap tölteni, 1-2 hetet is kibírnak egy töltéssel, az egy helyen levő készülékekhez elegendő lehet egy töltő is. Kiolvasókábel pedig természetesen a számítógéphez kötődik, tehát ahol a számítógép ki akarják olvasni, ott szükség van magára a kiolvasókábelre is.